Srácok, megkezdődött a visszaszámolás, mindenki friss, ide lehet látni. Meg nincs. Is vagyunk erre. Köszönöm szépen. Buszon alszatok majd kicsit, mi lesz? Egy cseppet muszáj meditálni, mert nem lehet bírni. Hát az a helyzet, hogy nem sikerült levágni a hajamat, és nagyobb lesz a légellenállás, de majd megoldjuk valahogy. Nincs esély vagy. Én olyan posztokon tudok teljesíteni, hogy jobb támadó, csatár, söprögetek hátul, felsöpröm, hogy jól guruljon a labda. Hát tudok ilyen ívelgetős játékot is. Nagy Ámos, Kovács Márton, most nem látok játszani. Esete című. Igen, hát az a helyzet, hogy történt egy ilyen kis affair a Szentmór csapaton belül, hogy bizonyos Kovács Pál és Pap Kristóf tudomásom szerint egy tálca sört felajánlott Kovács Márton barátunknak, hogy az ő csapatukban játszon. Ez értékelhetetlen, ilyet nem csinálunk, ez nem pálya, hogy ott hagyjuk a csapatot. Hát ez ilyet meg kéne verni, meg kell ütni. Folyjon a vére az ilyennek. Ilyet nem lehet csinálni. Úgyhogy most ez lesz, én nem tudom. Lehet, hogy megverjük még. Majd kiderül. Lábát ez nem törjük el, hogy holnap tudjon még játszani. De utána lehet, hogy azt is. Majd kiderül. Apos passzokat be. Háromszögezés megvan. Mi? Háromszögezés. Persze háromszögezés, kis dekázgatás, végigcselezgettem az egész pályát. És barátságotoknak ez kárát láttál nekem? Hát, ezen még nem gondolkoztam. Az majd kiderül. Hát aztán tudok lőni pipába, bal pipa, jobb pipa, felső, közép, minden. Úgyhogy ennyit mondanék a játékomról. Igen, a Gucci az megmondta, hogy romlott a csapat, de mondjuk nézzük azt a szintet, hogy itt van a többi csapat, és mi meg itt vagyunk, és most kicsit romlott, de az még mindig csak ezt jelenti. Tehát még mindig bőven fölöttük vagyunk, úgyhogy az esély az bőven megvan a győzelemre. Emlékszettem, hogy a döntőt játszottuk, Utolsó előkészletek, utolsó pillanatokon, ahogy megmérettetésről izgulsz? Hát, egy kicsit. Nem, izgulás az nincsen. Izgulás az persze, az még De nincs. tudod, mi van itt? Az van például. Meg keménység. Az itt van. Csak a kislányok izgulnak, jó? És tudod, mi nincs semmi? Kegyelem. Az nincs. És mi van még itt? Ott megy fennmúr. Van még nagy dombasz is segít. Egy fennmúr is full. És mondjuk hányadikak lesznek így? Mit? Egy jó. 50-60-49. Ezt mondhatnám. Mondjuk ez a gólarány is lehet. Mi a szorom, mi? Mikám, értékeld a mai napot? Mi történt veletek? Úgy érzem, hogy egy fordulóponthoz ért el az 5. csoportos korosztályos csapat. Egy nagyon eredményes napot tudhatunk magunk mögött. 6 meccsünk volt, abból 5-öt megnyertünk, egyen kikaptunk, de az nem számít. Bentünk az első 3-ba. Kiktől kaptatok ki? Hát ilyen barna bőrű egyedektől. Amit én megtanultam mai napról, az egyetlen egy dolog, hogy ami a meződ elején van név, sokkal fontosabb, mint ami a hátán van. Ami a Szentmór itt van, az sokkal fontosabb, mint ami hátán van, főleg a Pap, Kovács, csak lényegtelen itt. Történt is egy kis baleset, az egyik ide nekifutott a térdemnek, ami kipattant, szétpattant. Nagyon fáj, de reméljük holnapra már jobban lesz. Elő a Szentmór csapat összetartása, az összehangolt edzésmunka, az imádság, a taktikai felkészülés és a kipihent fizikai állapot meghozta a gyümölcsét, azt kell, hogy mondjam. Tulajdonképpen nem rúgtam gólt. Ezek a pokákacska gond van egyébként, ebből is látszik. Megint kikaptunk tőlük és lesérítettek. Nem tudok erre mit mondani. De a biztos érem az már a csapatnál van, úgyhogy megtettük a magunkét. És külön szeretnék gratulálni a Tamás Kamilnak, aki megjelölte a területét, így is lehet fogalmazni. Tehát tulajdonképpen oda vizelt a pályára. Nagyon örültem, hogy nem volt ott a Marcika, nem zavarta a légkört. Tudott érvényesülni a csapat. És hát
nem is láttuk kárát, mert továbbítottunk nélküle. Ő meg kiesett. Ez van. Marci. Csá! Hát az első meccsen kikaptunk 1-0-ra, hogy érzed most magad? Én kezdetektől fogva megmondtam, hogy ha úgy állunk hozzá a meccshez, hogy gyerekek, itt tuti kikapunk, nem ér bennünket csalódás, ezért én teljesen vidám vagyok és felspanom, és egyszerűen jól érzem magam. Két hét van vissza a suliból, de és nem hiányzik senki. Kiegyensúlyozott vagyok, igen. Úgy megrúgott, Csilla néni elemezgethetni, meg a Venecki is, hogy ez hány szög, hogyan Össze kell varni. Tehát, hogy szerintem ezeket is összekötjük, ezek a izék lesznek a szögfelezők. Igen. Szögfelezők, tehát ez megadja a beleírható körnek a középpontját. Megvan? Következő meccs, Szeged ellen, azt hiszem, mit ígérsz? Figyeljetek, én továbbra is ugyanúgy állok hozzá a meccshez, úgyhogy belefér a vereség, de Budó sok vadálatibb lesz, mint az előző meccsen. Van hátizsákod? Van, hozom is, ne aggódjatok. Jó, Szeretjük sörre, hogy akartam mondani, hogy... Akartam mondani. Tavaly előtt a döntőben voltak. Így van. Hogy érezzük? Több cserével kell jönni, az a véleményem. Több cserével. Mert egy emberről 7 bőrt nem lehet lehúzni. Nézd meg a Nádi, hogy kifeküdt már. Élek még csak. Elfáradtam. Épp testben, épp hogy élek. Tehát voltak vizsgák, meg kellett írni szakdolgozatot, meg minden, de az államvizsgára azért rendesen kellett készülni. És hát akkor született meg nem a Bazsi, a második fiam. Úgy tanultam, hogy ilyen pici volt a Bazsi, itt ringattam az egyik kezembe, mert bőgött volna, ha nem ringattam, és a másik kezembe meg tanultam, és így készültem államra. Na, de váltottam néha, és akkor ezzel. Konyhába ráadásul, és akkor... Na, pláne. Mennyit játszottál meg, gyerek? Hát az egyik meccsen beálltam játszani. Ahogy föléptem a pályára, sajnos lefújták azt a meccset. De utána a következő meccsen kaptam még egy esélyt, és tudtam bizonyítani. Mert volt egy nagyon nagy helyzetem, csak sajnos a kapus rajta volt a lövésen. Államvizsga előtti este, mondom, még egyszer átnézem ezt az egészet, mert hát ugye egyszer már átnéztem, de még egyszer, mert ez úgy illik. És belebonyolódtam, és éjjel 2-ig fönn voltam, sőt 3-ig. És 4-ig ezen bosszankodtam, hogy miért nem alszom. Ugye úgy jött el a kaféba csembolék akkor? Akkor még nem volt, akkor még közösséges kocsma volt, az bezárt 10-kor. Akkor is már ott lakott? Minden rendes kocsma 10-kor bezárt. Akkor is már ott lakott Zoliba? Igen. Akkor ott laktam. Dehogy is. Akkor nem ott laktam. Ezt most neved. Jobb pipába vagy a bal pipába? Bal pipába irányítottam a lövést. Nagyon szépen oda is ment, csak a kapus vagy kiszedte, mai napig se értem. Ezért csökkent sajnos 1 millióval az értékem, de még így a nagy klubok még így is azért érdeklődnek elég erősen, úgyhogy... Akkor bementem az államiskára, fogtam egy kólát, egy flakon kólát, vittem kólát, azt benyoltam magamnak. Annyi erőm volt, hogy az első csoporttal bemegyek. Kérdezte, ki akar menni legelőször?
Hát, ha csak én bemegyek, hát most már még alig élek most. Veszolóknak kupát ígérek. Nem tudom, hogy sajnos ez egyik nagyon fontos játékosunk nagy, sajnos lesérült. Úgyhogy nem tudom, milyen esélyekkel nézhetünk a kupa elé. De akkor te lépsz a helyre, nem? Ja, hát én lehet, hogy felépek a helyére. Oda lépek mindenkinek keményen. De aztán voltak ám cifratételek, minden, tudod mi van benne, minden van benne, nem csak foci. Hát hozok, labdarúgás. És megsérített a jóisten. És akkor elkezdtem beszélni a taktikáról, technikáról. Vizsgáztatok, kérdeztem, hogy de akkor a támadások, meg akkor védekezés, mondom, elnézést, az taktika, az nem technika. De hát akkor az még összefügg, még nem mondom ki volt, mert veszik, nem mondom ki volt. Na és a lényeg az, hogy 4-esre megcsináltam. Meg lesz a döntő? Hát azt gondolom, hogy eléggé szét van szórva a csapat. Mindenki van sérülve, de van esélyünk. Meghúzzuk a meccset, szétrúgunk mindenkit. Egyszer megnyertük közösen. Így van, az igaz. Az egy szép nap volt az életünkben. Hát azért nem bántam, mert tudod, este volt sörláj, nagyon adja. És annyira ki lennék fényben, mondjuk játszanák, de... Hát az 5. korcsoport, ez egy ilyen csicska. Mi is ott nyertünk. Nem? Tavaly 5. korcsoportban. Sokat gyenge. Ez az Ámi! Vigyed! Vigyed! Rooney! Megvan videó! Pontvonalban voltunk és láttuk, hogy benn volt a labda. Milyen érzések jutottak át az agyadban, és utána a bíró továbbot intett. Hát, a kopája volt, hogy mert ilyen rossz így ilyen csalóbíróval játszani. Szerinted a kormánynak több pénzt kéne belefektetni a bíróképzésbe? Nem azt mondom, hanem azt, hogy inkább igazságosabb bírókat kéne. Normális keresztény emberek, akik tudják, hogy csalás az csúnya dolog. Közben egy gólt. Igen, és ez a lényeg. Nagyon rossz érzések futottak át. Hát lehet, hogy ezen múlik most a kis győzelem. Én következő meccs meg lesz, nem? Menjél. Cél. Kemények vagyunk. Jó. Most megyünk! Gyere Gyuri fejen! Na! Titeket is nézzetek körbe, ez itt nem pitch, ez Pécs. Ez itt nem pitch, ez Pécs. Ez itt nem pitch, ez Pécs. Ha lejössz, lemész, te merész, itt a Place Ultra kész, ha ultra kész vagy, oda mész. Pécs, ha lejössz, lemész, te merész, itt a Place Ultra kész, ha ultra kész vagy, oda mész. Nagyon csalódott vagyok. A utóbbi 2 meccs teljesítmény értékelhetetlen volt számomra, mert a tegnapi 5 meccs váradalmait nem tudtuk rendesen kipihenni, de összességével elégedettek a csapattal, mert jó eredményt értünk el. Kicszán részt vesz a Szentmór 6. korcsoportos csapata. Milyen játékosok alkotják ezt a csapatot, Gyuri? Hát a reformátusokkal játékokról nem valami jó játékosok. Akármiről legyen szó, vagy minden területen. Minden az jó. Jó lesz. Egy valamit ne felejtsetek el az élet. Jó.
Gucci, mit üzensz az idei Kidszen résztvevőknek? Gucci, mit üzensz az idei Kidszen